Köszöntelek tisztelettel téged, igen, téged, aki most e videót nézi e karácsony csodaszép ünnepén. Engedd meg, hogy betérjek hozzád, odakint zord, hideg van, egy kis kupicával. Nem kaphatnék így a videó legelején? Jól van, majd a végén. Hát nézzenek oda, ide-oda futkároztok, fels alá mászkáltok. A stopperórát ki kéne már, hogy kapcsoljátok. Nem mondjátok, hogy a decemberi hónaptól így elfáradtatok. Addig még pihentek velem együtt a pálinkát, a kolbászt, a frissen sült tepertőt. Megkóstolhatnátok. Nem kértek? De hát ez mind a tiétek. Se baj, én még kétszer-háromszor repetázok. Finomak az ételek. Megbánjátok. Csoda szépen félik a karácsonyfa mindenki otthonába, de én látom, hogy szebben ragyog a szemetek s a szívetek. Azt kívánom, hogy a családi szeretetben ölelkezve mindig ilyen boldogok legyetek, s így ünnepeljetek. A háborúnak, szenvedésnek legyen végre vége, de ne csak a karácsony szent ünnepére, hanem mindörökre. Üdvözletem küldöm mindenkinek, boldog karácsonyi ünnepeket!